Szeptember 4-én volt a szombaton este, hát nem este van, hát 8:30-9 óra között. 4 unokámat keresztelték. És akkor 8:30 felé kijött egy kocsi rendőr, az körzeti rendőrök voltak, gondolom. Azok felszólítottak, hogy vegyünk lejjebb a hangot, de lejjebb is vettünk. És akkor ők ezzel elmentek, és rá egy fél óra múlva már 3 kocsival jöttek. De azt nem mondták, hogy jelentettek ki minket, vagy hogy miért küldtek, nem tudom. És akkor már a 3 kocsiból úgy szálltak ki, hogy már náluk gázspré, az a gumibot, már úgy készelétben voltak. De hogy miért készelétben, mert itt verekedés nem volt, szóvita nem volt. Sógorom, ugye, ő neki az élettársa, ugye bent állt a sarokba, és csak annyit kiabált neki, hogy hát hagyj menjen a Magnó keresztelő, vagy én szerintem csendháborítás nincsen. És akkor ebben a szóval 2 rendőr, a 2 szélsőn állt, mert 4 állt előttem, az a 2 már fordult is rá Sógoromra, és úgy tettek, hogy menjünk már, nézzünk meg azt a köcsög gyereket, milyen kemény. Mentek a sátorba, de ők már úgy fújkáltak le mindegyiket. És nem bánták, hogy a lányomnál 5 hónapos kicsi van, és akkor voltak olyan, neki a 7 éves lány is ott állt, ugye az apja mellett, ők nem bánták, ők fújkáltak mindegyiket. De annyit nem szóltunk nekik, hogy állj arrébb. De mire ezt mondták, hogy ezt a köcsög gyereket meg kell, kemény, menjünk megnézni, én letérdepertem előttük az udvaromon, hogy ne csinálják itt a bajt, menjenek el, én kikapcsolom, vége van a keresztelőnek. De ők mintha nem is hallgattak rám. Egyszerűen csak mentek és nyomták a sógoromat, bilincselték meg. És akkor, hogy a fiam ott állt, és mondta, hogy ne vigyék el, hát nem mondott rosszat, őtet is 2 oldalba telefújták. Ide volt neki téve, akkor gumibot, azt abba alkette. Ő fogta az élettársát, húzta vissza, ott állt mellett a 7 éves lánya, és őtet is telibe fújták. Sikított nekem a kislány, hogy anya, nem látok, anya, mert gondolom nyelhetett, és a gyerekeim már nem láttam, mert én is le voltam fújva, hogy anya, nem kapok levegőt, anya, nem látok, anya, fuldoklok, úgyhogy nagyon rossz volt végig. Hát azt nem tudjuk, annyit láttuk, hogy egy ilyen nagy fehér dobozba volt. Ilyen... De az ügyeletre 2 dobozost hoztak a rendőrök mutatni, és nem az volt, amivel lefújtak. Nem tudom, hogy mivel fáj, mert mi mondtuk ott nekik az ügyeleten, hogy ez nem az, amivel lefújtak, mit mutatnak a doktornőnek. És amikor vitték a sógoromat is, akkor is ennek az élettársa csak annyit mondott, hát ne vigyék, miért viszik el, ne bántsák. Őtet is telibe, aki csak megszólalt, mindegyiket telibe fújtak, telibe, szembe. Hány embert fújtak le? Itt 50 személy volt, itt mind az 50 személy sérült. És hány gyerek volt ezek között az emberek között, akiket lefújtak? 2 vittünk orvoshoz, 3 ügyeletre, 3 de amúgy 3-at fújtak. Még itt álltunk a kapunál, mikor mondtam a rendőrnek, igaz, hogy hangosan, mert ugye a halkan mondom, nem is hallotta volna, olyan zsinat volt, hogy hova viszik, legalább mondják már meg, hogy hová viszik. És erre a rendőr azt mondta, hogy hát te mit a faszomat kiabálsz? És mondom, maga hogy beszél? Mi az, hogy mit a faszomat? Mert elkapta ezt a kezemet, és elkezdett húzni. Az élettársam elkapta a másikat, ő húzott vissza. Azt mondta, hogy ne vigyék már el, most őt miért viszik, mert hallottam, hogy mondja a rendőr, hogy velünk jössz a Szerencsi rendőrkapitányságra. És akkor idáig a falig visszahúzott a párom, utána, mire én ránéztem a rendőrre, hogy felemeltem a fejemet, már szembe is fújtak. De jött a számba is nagyon sok, úgyhogy nem kaptam levegőt, csak így izértem, hogy kapjak levegőt, kapkodtam levegő után. De rajtam volt egy ilyen süsüs felső, ilyen kapucnis. És ahogy a rendőr megkapta, hát én a levegő után, hogy kapkodtam, ugye, meg nem is láttam semmit, az arcomat mindenemet csípett mart, hogy elkapta, csak azt éreztem, hogy itt a derekamat korzsolja, még most is le van. Mutasd csak meg. Korzsolta végig, de már most gyógyulóban. Ezt mi okozta, ezt a sérülést? Ezt a rendőrök, hogy húzták hátul ki. És még az volt a szerencsém, hogy nem fújtam meg ez az egyik, mert már akkor le voltam fújva. A kapucni és a fejére húzva, hogy húzták ki, felső, a fejére. az úgy szakadt szét, hogy a cipzár itt megakadt a torkomnál, és a süsűnél fogva húztak, de én azt nem láttam, már csak éreztem, hogy húznak. A húgom mondta, hogy legalább vagy 6 rendőr húzott a földön. Már utána semmit nem láttam, aztán jött a bátyám, miután felcsaptak a kocsira, de már mindenem ki volt, felőrül. Még azt észleltem, hogy így rácsapott a kocsira, mert ugye fájt itt, és mondta, hogy a kezemet így tegyem fel, a lábamat meg szét. Na, annyi erőm se volt már, hogy lehúzzam a cipzárt, mert közben folytott.
És akkor odajött a bátyám, az édes testvérem, ő mondta a rendőröknek, már ezt is csak ő mondta, mert én nem hallottam, de látni nem láttam, hogy így felemelte a kezét, hogy csak beszélni akarna, fújják már le. És mondta, hogy engedjék már el, nekem van egy 2 hónapos kicsim, szoptatok, meg ne vigyenek már el, engedjenek már el, és addig az ő felesége hozott el a kocsit. Úgy hoztak ide be a házba. Már eleve úgy jöttek szerintem, hogy szórakoznak egy kicsit. Nem is volt még 10 óra. Nem volt csak fél 10-kor a polgármesternek a házához mentünk, hogy jöjjön ki, nézze meg, hogy mi lett itten, hogy lefújtak gyerekeket, asszonyokat. Oda is utánunk jöttek a rendőrök, és onnan is gázsprével fenyegettek minket, hogy menjünk hazafele, mert ha nem, akkor előállítanak az egészünket. És mit mond az illetás, hogy mit történt bent vele? Semmi, aztán bevitték, elvették a függőit, a cipőből, kivették a nadrágjából, bent volt egy 20 percet, utána átszállították az orvoshoz, azt kiengedték. Nem hallgatták ki jegyzőkönyvet, nem vettek föl azt vele? mondja, semmit, még jegyzőkönyvet se írtak. Semmit nem írtak vele alá? Semmit. Vízen voltunk hivatalosan orvosnál. Igen. Orvos adott ki valamilyen papírt? Egy listát adott, ami fent voltunk. Mert ez nem egy hivatalos papírt adott, a doktornál se onnan. Tollal ráírt a tézőnek a nevét, az kész. Én még papucs nélkül mentem, annyira megvoltam én, akkor szakadt az eső, meg a doktor úgy tett, hogy papucsot nem tudtam húzni. Mondom, szerettem volna látni, mondom, hogy hol a papucsom, de mondom, nem láttam. Úgy olyan felényesen beszélt velünk. Ha én meglátok egy rendőrt, azóta remegek tőle. Bementünk szerencsre Ez mikor volt? feljelentésre. Másnap? Hétfői nap, mert ez szombaton volt, 4-e, 6-a volt akkor hétfőn. Bementek szerencsre? Igen, és mondtuk, hogy A rendőrkapitányságon. szeretnénk feljelentést tenni. Na akkor megismertünk 2 rendőrt azok közül, akik lefújtak. És leültünk ilyen székekre, leültettek, hogy várjunk, és az a 2 rendőr, aki lefújt minket, az előttünk bement abba, hát őt nem oda Baleseti vitték. helyszínelő volt az a szoba, gondolom. Igen, az hogy volt rá kiírva, hogy baleseti helyszínelők. És ott őket kihallgatták, hogy nem tudom mit csináltak, de láttuk, hogy visznek egy sörös üveget, fényképezőgépet. Meg olyan furcsán néztek ránk. Meg Hova visznek sörösülni? a baleseti helyszínelőre vitték, gondolom, hogy új lenyomatot vesznek, vagy mit tudom én, de hát Mindig nem vittek el sörös üveget? igen, felvettek Mi innen a nem kerítéstől, és elvitték egy sörös üveget, és azt hallottunk vissza, hogy támadás történt sörös üveggel. De mi nem támadtunk. Ugye a rendőrök olyan innen senki. feljelentést tettek, hogy mi kezdtük. Igen, mi kezdtünk, Dobáltuk igen. őket a sörös De nem üveget. is lehetett volna mit kezdeni, mivel nem láttunk, hát azt tudjunk bizonyítani. Értem, de akkor leültették magukat, hogy várjanak, és utána... És utána én feljelentést kellett tennem. És előtte próbáltak mások feljelentést tenni? Hát úgy volt, hogy polgármester úr levisz minket kocsival tett a Harkályba. De mikor megbeszéltük, hogy 8-kor találkozunk, polgármester úr várt minket, és mondta, hogy hát nagyon sajnálja, nem tud minket levinni, mert hogy Tehát a a Harkály nem harkályi fogad. rendőrség üzenete, hogy nem fogad minket, ott ne tegyünk semmilyen feljelentést. Mert ők nem tudnak semmit erről az ügyről. És így mentünk át szerencsre. A polgármester adott hozzá a kocsit, hogy tudjunk lemenni szerencsre, ilyen busszal vetetett le minket. Nem is szeretnénk semmi más, csak annyit, hogy még egyszer ilyen ne forduljon elő, mert Hát ez nem az... lesz jó vége, hogyha még egyszer előfordul. Hát én mondtam, hogy ezt úgy is megmondom. Nem csináltunk semmit, azt jönnek, fújnak le minket. De hogyha mi bántottunk volna egy rendőrt, az biztos, hogy azzal tele lett volna az ország. Szinte valamennyi intézményi szereplő követett el jelentős hibát ebben az ügyben. Egyrészt ugye a rendőrség, aki túlzott agresszióval és indokolatlanul jogsértő módon lépett föl, másrészt a helyi orvos, aki álláspontunk szerint nem megfelelően látta el az érintetteket. Harmadrészt az is kitűnik, hogy a legközelebbi rendőrös, a Takta-Harkányi, az kvázi megüzeni a családnak, hogy ne is menjenek panaszkodni és feljelentést tenni, tehát alapvetően alkotmányos állampolgári jogait korlátozza az érintett személyeknek a rendőrség ilyenfajta magatartása. Ebben az esetben ugyanazt láthatjuk, mint az elmúlt évek, akár az elmúlt évtizedek során több ezer ehhez hasonló ügyben, amikor is a roma családok rendőri brutalitás áldozattává válnak, és szomorú igazság, hogy a jelen pillanatban a magyar igazságszolgáltatásban ezeket az ügyeket szinte lehetetlen megnyerni a rendőrökkel szemben. Azt láthatjuk, hogy a rendőrök elleni panaszoknak néhány ezrelékét lehet csak érvényre juttatni a panaszosok számához képest. A TASZ jelen pillanatban többek között
ezért is vállalta el a családjogi képviseletét, mert úgy ítéljük meg, hogy egy ilyen eljárásban a család mindenféleképpen kiszolgáltatott lesz, ezért úgy gondoljuk, hogy elengedhetetlenül szükséges szakszerű jogi védelem biztosítása a részükre.